Sziasztok, Béci vagyok, itt van velem a Karácsonyi Manó, és igaziból ennek a mai videónak annyi az apropója, és azért kezdem ezt a videózást, mert közel 50 éves leszek, és most már van viszonyítási alapom a munkahelyek terén, tehát dolgoztam nagyvállalatnál, dolgoztam kis cégnél, sőt dolgoztam magánvállalkozónál is, és igazából sikerült felállítanom azt, hogy mindennek van előnye és hátránya. Mindenki azt gondolná, hogy minél kisebb cégnél dolgozol, és esetleg kis magánvállalkozónál az mennyivel családiasabb, és mennyivel több lehetőséggel kecsegtet, vagy esetleg nagyobb szabadsággal. De sajnos el kell keserítsenek benneteket, ez a saját tapasztalatom szerint ez nagyon téves. A legnagyobb probléma az, hogy ha egy olyan cégnél dolgoztok, mint ahol én most legutóbb dolgoztam, ami egy fejlődőben lévő cég, nyilván nem fogom megnevezni, aki ismer, az úgy is tudja, ahol belecsöppensz egy újonnan megalakult cégnek a fejlődési folyamatába, azt láthatod, hogy honnan indultok, hol tartotok, és esetleg mi az az irány, ahol el fogtok jutni. Most, aki ilyen cégeknél dolgozik, annak tudnia kell azt, hogy itt nincs olyan lehetőséget, hogy van egy adott munkaköröd, és biztos, hogy csak azt fogod csinálni, és neked tök jó lesz, és bejársz reggel 7-kor és fél 4-kor te hazamész, és akkor mindenki boldog, szombat-vasárnapot szabad. Inkább elmondom nektek először az előnyöket, aztán a hátrányokat. Ez a picike cégeknél, amik még frissen alakultak, nagy előny az, hogy kreatív tudsz lenni. Én nagyon élveztem kezdetben azt, hogy rengeteget tudtunk ötletelni, kitalálni dolgokat, hogy kellene megvalósítani, milyen irányba lehet elmenni, mi az, ami segíti a munkánkat, mivel tudunk rugalmasabbak lenni, és mivel tudjuk kitalálni azt, hogy innentől hogy végezzünk. Ez azért kell, mert amikor még ezt nem találták ki helyetted, akkor neked kell ezeket a dolgokat kitalálni. Hogyha arról szól a dolog, hogy valamit ki kell találni, és esetleg szeretsz ötletelni, akkor általában ezeknél a kis cégeknél, magánvállalkozóknál a legtöbb vállalkozó erre biztosít neked lehetőséget, hogy a legtöbb helyen ilyenkor ki tudsz teljesíteni, mert ezek a vállalkozók, illetve kis cégek eleinte még szokták engedni, hogy te esetleg ötleteljél jó dolgokat hozzá létre, vagy találj ki dolgokat. Később nyilván ez változni fog, de eleinte rengeteg dologban tudsz fejlődni és hozzátenni egy cég működéséhez. És ebben tök jó érzed magad. Tehát minden nap egy érdekes kihívás lehet. Bemész, kitalálsz valami tök új dolgot, esetleg elmondod a többieknek, annak a maroknyi embernek, a főnöknek, és hogyha van visszajelzés és pozitív, nagyon jól tudod érezni magad, és úgy eltelnek a napjaid, meg a perceid, hogy észre se veszed, és már meg is. Ezeknél a pici cégeknél a problémák onnan szoktak először kezdődni, amikor elkezd a cég felfutni. Ha egy ilyen cég elkezd felfutni, jönnek a megrendelés, egyre több megkeresés és érdeklődés övezi a céget, akkor egyszer csak azt veszitek észre, hogy kevesen vagytok. Ez önmagában nem lenne probléma, csak a munkátok mennyisége fog megnőni, és ugyanannyian vagytok. Na most első körben nem lehet azonnal felduzzasztani a létszámot, hiszen még annyian se vagytok biztosan, ami biztonsággal ki tudja termelni a fizetéseteket, ez miatt mindenkinek egyre több feladata lesz. És amikor még a feladatok nincsenek megfelelően kitalálva, meg a folyamatok, hogy hogy kell csinálni, rengeteg baki probléma, tévedés lehet közbe. Ami azért necces, mert innentől a kreativitásodnak szinte annyi lesz, ugyanis be kell töltened azokat a réseket, amik keletkeztek. Mire gondolok? Például eddig az volt a feladatod, hogy naponta 2 darab árajánlatot elkészíts, és tudtál ötletelni, hogy csinálja mondjuk egy szervizes cégnél egy raktárt, hogy állítsd össze a alapkészletet, amit bele szeretnél tenni, hogy rendezd el a dolgokat, eszközöket, milyen szerszámokra, kiegészítőkre van a cégnek szüksége. Ezek a dolgok egyre kezdenek háttérbe szorulni, ugyanis az ügyfeleket ki kell szolgálnod. És ezt úgy értsd,
hogy sajnos ez egy nagyon magyar dolog, ezt tudom biztosan, hogy a magyar embernek, és ez céges szinten is azonnal kell minden. És nem érdekel senkit, hogy most te ráérsz, nem érsz rá, ha valamit meg akar rendelni, azt most rögtön akarja, azonnal. Lehet, hogy eddig nem volt sürgős, ült rajta 1-2 évet is, de mikor ő kitalálja, neki az most kell. Sajnos ez szinte az üzlet minden terén így van jelenleg, nagyon rossz az irány, én ezt kimerem jelenteni, ugyanis rengeteg hibával jár az ilyen dolog. Kapkodsz, sietsz, gyorsan az ajánlatot, kimaradnak dolgok, aztán nem tudod az eszközöket időbe beszerezni, szívességeket kérsz mindenkitől, hogy hozzák, már gyorsan vegyenek előre, de ezt a végtelenség nem lehet csinálni. Tehát minden jó működő cég attól jó működő, hogy le vannak szabályozva a dolgok, mindennek sora van. Nagy cégeknél ez meg is valósul, nem véletlen vannak folyamatmérnökök egy komolyabb termelő üzembe, ők azért vannak, hogy mondjuk egy termék legyártásáról van szó, akkor lefektetik a folyamatokat, hogy ez hogyan működik. Az első csavar beszerzésétől a kész termék átadásáig. Ez belefoglalja magával a logisztikát, az anyagbeszerzést, a termék előállítását, vagy a szolgáltatás elvégzését, a számlázást és minden egyebet. Pici cégnél erre vagy nincs mód, vagy egy ember csinál akár több munkafolyamatot is, és előbb-utóbb elvész a részletekben. Ami azért lesz problémás, mert egyre többet fogsz hibázni. Hiába nem akarsz, egyre többet fogsz hibázni, mert nem jut időt semmire. Pici cégnél először még tök jó, mikor elkezded, laza a hangulat, mindenkinek jó kedve van, beszélgettek, rötyögtök, kávézgattok. Aztán, hogy ez a cég indul be, és észreveszed, hogy nem vagytok többen, viszont a munka már 2-szeresére nőtt, 3-szorosára, 4-szeresére, és egyre többet kell a főnöknek is egyéb más dolgokkal foglalkozni, mint hogy veled foglalkozzon. Nem oszt meg veled információkat, mert hiszen az ő fejében megvan, és azt hiszi, hogy te belelátsz, és csak azt veszed észre, hogy sodródsz az árral, és már azt se tudod, hogy merre vagy arca. Ez nagyon veszélyes játék, mert előbb-utóbb ezt megunod. Én is meguntam, nem is ezt untam meg igazán, hanem el tud jutni egy ilyen cég arra a szintre, hogy már kérdezni se akarsz. Ha kérdezel, akkor nagyon könnyű hülyének vagy nézve, mert a főnök épp máson gondolkodik, épp más dolgokon rágódik, és azért nincs ideje veled foglalkozni, meg nem is nagyon akar. Ugye ezt egy darabig lehet tolerálni, aztán eljutsz arra a szintig, hogy könnyen mindenért te leszel a hibás, ugyanis megakadnak a folyamatok, mert akár információ hiány miatt, vagy esetleg valami eszköz vagy alkatrész hiány miatt nem tud folytatódni egy kivitelezés, egy beruházás vagy egy javítás, az miatt, mert te valamit elcsesztél. Nem küldted ki az ajánlatot időbe, nem rendelted meg az alkatrészt időbe, vagy nem volt információd arról, hogy mit is kéne csinálni. És ha ezek a dolgok ismétlődnek folyamatosan, tehát hogy rajtad csattan az ostor, mindig te vagy elővéve, még akkor is, hogyha esetleg lehet, hogy nem is gondolják ezt komolyan, hogy ezt rád lökik ezt a dolgot, de egyre többször azt érzed magadon, hogy nem jó, amit csinálsz, nem kapsz semmi pozitív visszajelzést, csak mindig az elégedetlenség, a nem jó, akkor nagyon-nagyon hamar el tudsz jutni arra a szintig, hogy neked ez nem jó. Neked rosszul esik, minden nap nyögvenyelős, minden nap nehezen telik, és minden nap stresszel, idegeskedéssel telik. Most ez különösen rossz dolog akkor, ha családod van. Én például megtapasztaltam azt a részt, hogy ugye emberek szeretnek otthon lenni szeretteikkel, én is. Tehát, hogy tudjuk le a munkaidőt, aztán utána foglalkozzunk a magánéletünkkel, legyünk azokkal, akit szeretünk, éljünk azokkal, akikkel jól érezzük magunkat, és olyan ledolgozzuk végig az életünket, mert arra van a munkaidő. Na most pici cégnél ezek az eleinte még működnek is. Mikor nincs annyi munkátok, szépen hazamész 4 órakor, hátradőlsz, nézed a tévét, kis családoddal foglalkozol, vagy elmész a barátaidhoz. Viszont, ha megnő ez a cég, és az a baj, hogy a növekedés, ha a cégvezető kellően karakán és temperamentumos, akkor ez nem lineáris. Ez borzasztóan hirtelen meg tud úgy növekedni a teendők mennyisége, hogy azt veszed észre, hogy ki se látszol belőle. Ami a cégbevétel szempontjából nagyon-nagyon jó dolog, hisz nyereséget termel, ha nyereséget termel, akkor ugye több pénz lesz, ha több pénz lesz, elvileg több lehet a fizetése. De
mi a rossz? Hát a rossz rossz hírem az, hogy eljutsz arra a szintig, mikor már nincs szabadságod. Mit értek azon? Nem adnak ki szabadságot, de kiadják a szabadságot. Csak a szabadságod arról fog szólni, hogy minden egyes szabadságon eltöltött napodon vagy üzeneteket fogsz olvasgatni, vagy e-maileket fogsz kapni, vagy a főnök, vagy a kollégák fognak felhívni azért, hogy nem tudnak valamit, ezzel mi van, azzal, mert kellene, mert a határidő viszont tart. Most ezt egy darabig tudod csinálni, de mi történik, ha tele lesz a puttonyod? Megunod azt, hogy te azért jöttél a szabadságra, hogy igazából kipihend ezeket a dolgokat, a hétköznapi hülyeségeket, de nem tudod kipihenni, mert állandóan gyakorlatilag, amikor otthon vagy is a munkában vagy, mert azokkal a dolgokkal foglalkozol, esetleg e-maileket olvasol, ügyeket intézel, telefonálgatsz. És ez szépen mentálisan elkezd téged leépíteni. Én ugyanebbe a cipőbe jártam, és amikor elkezdesz szépen így leépülni, akkor azt veszed észre magadon, nem tudsz pihenni, nem tudsz nyugodtan aludni, állandóan agyalsz valami, és egyszerűen nem tudod elengedni a munkaköri dolgaidat azért, mert az érdeklődés mindig fenn van tartva, vagy e-mailben, vagy elektronikus úton, vagy telefonon valamilyen formában. És na ez az ami el tud juttatni arra a szintre, hogy befejezd ezt az egészet. Én másfél év után jutottam el erre a szintre, holott egy olyan kicsi cégnél dolgoztam, ahol merem imádtam ott lenni. És nem akarok sarat dobálni senkire, meg nyilván rosszat sem mondani senkire, meg megbántani, meg végképp nem akarok senkit, de mivel előtte dolgoztam multicégnél, egy amerikai multivállalatnál, ahol ugye híresek az amerikaiak arról, hogy ők szeretik, hogyha minden keretek közé van foglalva. Minden le van szabályozva, minden le van írva, ezt így kell csinálni, és ettől nincs eltérés. Elsőre azt gondolhatnád, hogy ez neked borzasztó rossz, nem tudsz kreatív lenni, ami igaz is. Ha nem fejlesztéssel foglalkozol, hanem mondjuk egy gyártóüzemben, vagy nem szalagmunkás, hanem bármi más pozícióban, akkor bizony számolnod kell azzal, hogy egy termelőüzemben, különösen, hogyha esetleg olyan iparral foglalkozik, vagy az ipar olyan ágával, ami rendkívül keretek közé van szorítva, legyen ez élelmiszeripar, járműipar, gyógyszeripar, vagy valami olyan jellegű dolog, ahol rettentő szigorú a szabályzás, akkor viszont neked be kell tartanod azokat a szabályokat, azokat a leírásokat, azokat a folyamatokat, amik ott vannak. Ha betartod ezeket a folyamatokat, az neked jó. Igaz, hogy hosszú távon megunod ezt is, hisz nem tudsz kreatív lenni, hiszen mindenki van találva, mindenről megmondják, hogy hogyan kell csinálni, és attól nem szabad eltérni. Én is gyorsan beleszoktam ebbe a dologba, igazából bele is kényelmesedsz abba. Ezek a folyamatok, ha nem sűrűn változnak, akkor előbb-utóbb, sőt nagyon gyorsan rutinná válnak számodra, és abszolút nem fog okozni nehézséget ezeket betartani. Úgy csinálsz mindent, ahogy elvárják, ahogy megmondják, senkinek nem lesz belőle problémája. Ha ezt minden nap úgy csinálod, ahogyan elvárják tőled, nyugodtan hátradőlhetsz. És ami most jön, a legfontosabb. Ha egy nagy cégnél dolgozol, ha mégis hibáznál, bármit elrontanál, nyilván, ha betartott az utasításokat és az mellett is félrecsúszhatnak dolgok, akkor nem leszel hibás. Azért nem leszel hibás, mert meg fogják keresni az okokat. És ha te úgy csináltad, ahogy ez meg van mondva, ahogy ezt leírták neked, és te ezt szerint ez mégsem jó a végeredmény, akkor meg fogják keresni, hogy mi a hiba a gépezetben. Nem te leszel a hunyó. Nem úgy lesz, mint a kis vállalkozón, hogy leordítja a fejed, elküld a bánatba, túlóráztat ingyen. Úgyhogy nagyobb biztonságot ad neked egy nagy cég. Egy nagy cégnél több olyan dolog van, amit a kis céggel össze sem tudsz hasonlítani. Például egy nagy cégnél, hogyha tényleg valóban komoly cégről beszélünk, nem probléma a szabadság. Sem a szabadság kiadása, sem ki. Elmész szabadságon vagy. Van ember, aki elvégzi helyetted a feladatokat. Nyilván itt is lehet, hogy a munkaköröd mondjuk a menedzser besorolásban vagy, ahol téged megkeresetnek, felhívhatnak. De igaziból, mivel nagy cég, mindenre ki van találva, hogy mit kell csinálni, kinek kell szólni, kit kell értesíteni, mi az a megoldási lánc, ami eredményre vezet, ha bármi adódna.
És ez miatt én soha többet nem fogok pici cégnél dolgozni, ezt eldöntöttem. Ez kettőször fordult életem belé, hogy egy relatív kis céghez mentem el dolgozni, nagy cég után, és mind a kétszer pórul jártam. Ugyanis minden esetben az volt, hogy a tulajdonos az elején mindig kedves veled, és próbál jó fej lenni, próbálj elhitetni veled, hogy ez egy tök családias dolog, amiben benne vagy, és kicsit részének érzed magad ennek a cégnek. Nem az a ridegség van, mint egy nagy cégnél, hogy semmi közöd nincs hozzá, csak egy alkalmazott vagy. Viszont épp ez a veszélye is. Nagyon gyorsan azt fogod érezni, hogy te valakinek a tulajdona vagy. És úgy bánnak veled, mint hogyha a társtulajdonos lennél. Értsd úgy, hogy nincs szombat, nincs vasárnap, nincs este, nincs hétvége. Téged folyamatosan keresnek, folyamatosan be vagy vonva a cég dolgaiba, holott ez nem látszik a béredem. És ez csak egy nagyon kicsi szelete ennek az egész dolognak, mert ha hosszabb távon gondolkodsz, akkor észre fogod venni azt, hogy nem tudja a főnökség esetleg azt a lépést tartani a cég működésével, mint amennyi a megrendelés. És ez borzasztó sok problémát fog okozni, ugyanis olyan embereket találni mondjuk egy kis Kft. Alkalmazottai közé, akik tudják azt, amit már te tudsz, lehetetlenség. Ugyanis te részt vettél az elejétől ezekbe a folyamatok kitalálásában, fejlesztésében, ő meg az utcáról jött, és hiába jött hasonló kaliberű cégtől, nálatok ezek máshogy vannak, ti máshogy találtátok ki, ti máshogy csináljátok, és nem fogja tudni, és idő meg nem lesz betanítani az újakat. Most, ha idő nem lesz betanítani az új embereket, akkor az neked megint csak kellemetlenséget fog okozni, mert lesz egy kolonc a nyakadon, kapsz esetleg egy társat, egy kollégát, de nem tudsz előrébb lépni, és nem tudsz jobban haladni, mint eddig, ugyanis akkor fognod kellene a kezét, de nincs időt fogni a kezét, ő viszont így nem fog megtanulni semmit. Ergo hátra fog mozdítani téged, és idegesíteni fog téged ez is.